You've told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know. Na sziasztok, üdv ismét itt nálam az Almapapén. Hát eljöttem egy kicsit sétálni, meg futni is időnként újra a pályára. Szerintem 3 éve voltam itt, és próbáltam futni. Úgyhogy most megint megteszem, hogy meglegyen a kardióm. Többen írtátok, hogy kardió nélkül nem fogok fogyni. Hát elmondanám, hogy fogytam kardió nélkül is. De nem azért csinálom ezeket a gyaloglásokat, hanem mert valóban úgy gondolom, hogy szükséges azért napi szinten. Ha nem is pont ez a kerek 10 000 lépésszám, de jóval több lépésszámot elérni, mint amit eddig elértem. És szép lassan, hogyha bírom, és a csípőm is bírja, de ezt még nem tudom, akkor elkezdem megint így a futást. Úgyhogy ez a tervem, most már egy pár kört itt megtettem. Ezért vagyok itt lent, csak mondjuk kiválasztottam a napnak azt az óráját, amikor már nincsen olyan kellemes idő, hanem szerintem 28 fok van, és olyan 9 óra körül lehet most. Korábban terveztem lejönni, ugye korábban terveztem felkelni, de ez nem sikerül, vagy nem sikerült. Ugye a jövőben, amíg még ilyen kánikulák vannak, szerintem muszáj lesz korábban kelnem. Na, azért vannak részletek, amikor futok, már most. Ugye ez tök jó, csak hát nem bírom, nagyon nem bírom a futást. Azért bele kell, tehát hogy azt mondom, hogy végig gyalogoljam itt, ez egy kicsit uncsi, meg ilyen temposabban gyalogok ugyan. Futok is, csak hát még nem bírja a szívem, jaj. Ez van, szóval kifogtam a legnagyobb rohadt kánikulát, és elhatároztam, hogy na már pedig ugye 7-kor felkelek, és akkor első dolgom az, hogy lejövök. Hát remélem 8:30-kor keltem. Nagyon rosszul alszom éjszakánként, és hát egész egyszerűen alszom, szóval. Nyilván a pihenésre, meg az alvásra is szükségem van. És hát igen, hogyha valamelyik kettő között választani kell, akkor a pihenésnek szerintem, és a megfelelő minőségű alvásnak nagyobb jelentősége van, és fontosabb, mint az, hogy 7-kor felkeljek, vagy 6:30-kor, és még a hűvösben lejöjjek gyalogolni. Fel akartam még venni baseball sapkát, de az a baj, hogy nem találom. Volt 2 is, nekem egyszer nem találom, úgyhogy, és most reggel már nem keresgettem tovább, de azért még körülnézek, mert ezekben a nagy melegekben is, hogy süt a nap, azért el kellene a fejemre. Ja, egyébként, hogyha esetleg még nem tudjátok, akkor a Spotify-on van egy műsorlistám a Mapapi alatt, a Good Fortune, ami egy PJ Harvey szám, azzal kezdődik, azért ezt a címet adtam neki. Hát és tele van szerintem jobbnál jobb dalokkal, úgyhogy akár autóvezetéshez, akár sportoláshoz szerintem kiváló. Nem tudom, hogy mindenki ízlését fedi-e, de nekem ezek a nóták nagyon tetszenek. Hát nézzétek meg esetleg, hogyha fel van nálatok töltve a Spotify. Most a műsorlistán mellett egy Bancrapt nevezetű magyar zenekart hallgatok, őket nemrég fedeztem fel, hát eléggé ilyen politikus szövegeik vannak, ilyen punk, ez a dallamos punk stílusuk, ami egyébként nekem, mint stílus, nagyon bejön, és szerintem nagyon szellemesek a szövegeik, ez az én véleményem, meg jók ezek a számok, szóval egy pár nagyon jó számuk, úgyhogy most éppen ezeket hallgatom. Na, sikerült ezt a 6 kilométert most a Runkeeper applikációmba biciklizésként belogolnom, úgyhogy fasza, de ha bringáztam volna ezt, de nem itt tettem, hanem gyors gyaloglás volt és futás. Na mindegy, tehát a bringázással egy olyan 290 kalóriát égettem, de szerintem gyaloglásra és futással többet. Na mindegy, nem hülye vagyok, nem tudom, hogy rosszul választottam ki, úgyhogy most ez az első alkalom, ez bicikliztem, de azért gratulálnak nekem a Runkeeperesek, hogy tök jót bringáztam. Na, első alkalom konklúziója. Kell egy jobb futócipő, illetve egy új, mert hát ez 1000 éves. Szóval kell egy jó futócipő, valószínűleg be kell, hogy ruházzak, mert tehát olyan cipő, amiben gyalogolni is tudok, meg futni is, nem tudom, hogy van-e ilyen, vagy nyilván van különbség a kettő között, de
mindegy, szóval ennyire azért nem, tehát nem vagyok profi, hogy most ez ennyire lényeges legyen, de lényeg a lényeg, hogy valami ilyen jellegű tevékenységhez kell egy normális cipő nekem. Aztán kell egy erősebb sportmelltartó, bár van egy talán egy, az nem erősebb, hanem kisebb, mint ez, mert ez gyenge. Szóval az igazság, hogy a melleim azok azért elég nagyok ahhoz, hogy figyelni kell arra, hogy a helyükön maradjon, amikor futok, és azért ez egy nagyon jó sportmelltartó ilyen emeléshez, meg ilyesmi, de futáshoz nem elegendő. És megkeresem a baseball sapkám, ha nem találok, akkor kell egy baseball sapka is, ebből nem engedek. Na, megjött a kicsi fiam. Lol. Nagyobb, mint nekem bármelyik proteinem. Na, megsütöttem a karajt. Jó kis fokhagymás, fokhagymával tűzdeltem, fehérrépa, sárgarépa, babérlevél, paradicsom és hagyma van alatta, illetve körülötte, és készítettem hozzá krumplipürét, és egy csomóféle fűszer van rajta még. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Eljöttem a gyerekekkel az úsziba, ők most elég sokat úsznak, én csak egy picit úsztam, mert reggelen elfáradtam a gyaloglás futásban, úgyhogy most már nincs nap, de nagyon kellemes itt eltőzni, mindjárt bemegyek a pezsgőfürdőbe. Ilyenkor kell ám igazán észnél lenni a kajálásokkal, amikor itt vannak a gyerekek, és hát mindenféléket eszünk, meg tök jókat eszünk egyébként, hogy ne csábuljak el, meg megfelelő mennyiségeket egyek, szóval azért ez nem egyszerű, de ezt is meg lehet szokni, és meg lehet tanulni. A John szegény benyalt valamilyen influenza jellegű vírust, vagy valamit egy olyan jó hete, ami a mellkasára ment, és ilyen felső légúti megbetegedése lett tőle. És ez elég nehezen tisztul neki, úgyhogy szegényet olyan tök fáradékony, meg nyomi, meg minden, nem Covid, hanem nem tudom mi ez. De nagyon kínlódik, és most lekopogom, én még nem kaptam el, meg a gyerekek sem. De szóval ettől azért őt azért elég nehezen lehet dolgokba bevonni, meg nem nagyon mászkálunk, szóval ez most így annyira nem jött ki szerencsésen. Igaz, hogy amúgy sem nagyon tudnék mászkálni, mert dolgozom, és akkor már a melón van, de viszont azért az nem jó, hogy szegény ilyen nyűgös, meg szóval nincs jó úgy egyáltalán. Na, de az utazást viszont már nagyon várom, gyerekek, annyira várom már, hogy menjünk, és hogy ott legyek Angliában, szóval tök jó. Úgyhogy ez több szempontból is jó lesz. Egy, akkor nem kell dolgozni, mert Szabin vagyok, ez azt jelenti. Kettő, Angliában vagyok, amit imádok. Három, jóval hűvösebb lesz. Hát egy olyan 10 fokkal átlagosan végig, mint itt. És hát ez nekem, az nekem az ideális hőmérséklet. Most már csak a páratartalmat kell majd megvizsgálni, hogy milyen lesz, szerintem elég párás lesz a levegő. Csak hát nem meszkálni kula legalább, úgyhogy ma alig várom tényleg. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me.
gyerekek, ez kegyetlen. Végeztem a mai napra is a futással. Még kicsit nehezebben ment, igaz, hogy hosszabban is futottam. De történt egy kis malőr, mert vissza kellett mennem, képzeltek el. Éppen, hogy csak kijöttem, és mitől egy kört tettem kb. Amikor elengedett a sportmelltartómnak a bal pántja, úgy kellett visszamennem, állati ciki volt, úgyhogy tartottam. Na mindegy, valamit kell vele majd csinálni. Úgyhogy át kellett öltöznöm, és akkor visszajönni, gyerekek, még jó, hogy közel lakom. Azt kell, hogy mondjam, az, hogy az egyedüli ilyen, hát nehezen elfogadható pontom a testemen, de hát ezt már többször említettem azok a melleim. Egyszerűen én semmi hasznukat nem látom őszintén szólva. Jó, hát azon kívül, hogy szoptattam a gyerekeimet annó, amikor megszültem őket, igazából szegények. Én tényleg próbálom elfogadni a melleimet, hogy részei a testemnek, meg szeretni őket, meg minden, de és tényleg el is fogadtam már őket, csak állandóan csak a problémát okozzák. Na de ez van egyébként. A lényeg az, hogy egészséges vagyok, mindenkinek megvan a maga kisebb vagy nagyobb keresztje testileg. Most a lelki dolgokra nem akarok beszélni, de na, szóval ez van. Úgyhogy vannak az ember testének gyenge pontjai, nyilván ennek pszichés okai is vannak. Nálam ez genetika, ez a mell, tehát nyilván ezzel születtem, ez van. Úgyhogy nem tudok vele mit tenni. Jó, hát nyilván meg lehetett volna műtetni, de most már késő, úgy gondolom, szóval most már nem akarok ehhez hozzányúlni. Abban bízom, hogy ahogy erősítek meg, fogyok egy kicsit, akkor azért ez is lejjebb megy. Feszesebb már nem lesz, de legalább ugye súlyra lejjebb megy. Na jó, mindegy, most már nem filózunk többet mellekem, mert tényleg csak azt tud ezzel így azonosulni, vagy legalábbis valamennyire megérteni, akik hasonló méretekkel rendelkeznek. Állati kellemes egyébként most itt ücsizni egy picit a szélben, mert van egy kis légmozgás, és még nincs olyan késő, tehát nincsen meleg sem, úgyhogy tök jó, a fejem az totál ki van főve. Mindegy, majd lemegy. Hát, hogy délután egy kicsit, vagy még most, mikor fölmentem, kellene egy kicsit így felső testre edzeni, vagy pár fekvőtámaszt is letolni, hogy azért a vállamkarom is erősödjön, vagy az is még benne legyen a mozgásban ma. Az egyik kedves követőm kommentelte a legutóbbi videó alá, hogy esetleg készítenék egy olyan videót, ami arról szólna, hogy mit üzennék a 10 évvel ezelőtti énemnek. Tehát ugye volt már videó arról, hogy mit üzennék a fiatal kori énemnek. És ugye az érdekes lehet, hogy mondjuk 10 évvel ezelőtt ugye csak 47 éves voltam. Tehát, vagyis már 47 éves voltam. Szóval nyilván már azért érett nő voltam, sőt, változókor is elkezdődött már. És hogy azóta mennyit fejlődtem, mi változott, mit változtattam, mit csinálnék másképp, ugye, ha most megint 47 éves lennék. És ez egy tök érdekes kérdés, mert hogyha nem is teljesen más dolgokat üzennék a 47 éves kori énemnek, mint mondjuk a 25 éves kori énemnek, de vannak dolgok, amik biztos, hogy mások lennének, vagy néhány új szempont is bejönne a képbe. Lehet, hogy egyébként majd egy ilyen körkérdést felteszek a Facebook csoportban, hogy ti erről hogy vélekedtek, vagy ti mit üzennétek a 10 évvel ezelőtti éneteknek, és összegyűjtök egy pár szempontot még, meg nyilván a sajátjaimat is, hogy erről most nem is nagyon akarok beszélni, egy dolgot szeretem kiemelni most így a sportolás kapcsán, meg az, hogy tényleg mozgok, hogy egyrészt eszembe jutott az, hogy azért én világéletemben tulajdonképpen mozogtam, tehát nem tudom miért sem úgy, mintha egy ilyen iszonyú lusta, soha életemben nem mozgó valaki lennék, aki ugye most feleszmélt így 50-es éveire, hogy húha, mozogni kell, mert nem igaz igazából, szóval még akkor is, amikor a gyerekek egész kicsik voltak, akkor is szerételtettem annak, hogy azért mindig tornázzak, jogázzak, aztán lett babysitter is, és igenis kihasználtam maximális az időt, amíg ott volt nálunk, és mentem aerobik órákra, aztán a gyerekek előtt is jártam edzésre, aztán a gyerekek nagyobbak voltak, akkor mentem a terembe, akkor ott szintén csináltam súlyzós edzéseket, egyébként a súlyzós edzéseknek már több ízbenek kifutottam az életemben. Aztán valahogy mindig közbeszólt az élet, és ugye kitartóan nem tudtam csinálni, ami hülyeség, és egyébként itt kanyarodnék rá arra, hogy mi az a dolog, ami most így hirtelen eszembe jutott, amit üzennék a 10 évvel ezelőtt énemnek, hogy ugye ilyen kicsit kevesebb, mint 10 évvel ezelőtt amúgy, de körülbelül akkor megint elkezdtem a súlyzós edzéseket, és egyébként akkor kezdtem el, amikor már ide költöztem Gazdagrétre, tehát az egy kicsit később volt már, az igaz, de tök mindegy, kb. Akkor. Szóval, hogy kitartóan kellett volna csinálni.
az, az igazság. Szóval nem kell, nem szabad abba hagyni, és bízni kell az embernek a testében, abban, hogy még nem öreg, abban, hogy bírja, abban, hogy nem kizsigerelni kell a testet, ez egyértelmű, de legalábbis a határokat érdemes feszegetni bármilyen korban is. Tehát én 47-50 éves korom körül én azt gondoltam, hogy hú, már öregszem. Igen, tehát ugye ez volt bennem, hogy öregszem, úgy csinyán kell bánni magammal, vigyázni kell, nehogy jobban megbetegedjek, nehogy valami legyen, elesse, kificamodik, szóval egész egyszerűen konkrétan testileg is öregnek éreztem magam, vagy azt gondoltam, hogy az vagyok, és ugye ezzel a mentalitással éltem az életem, vagy álltam magamhoz. Tehát egy kicsit ilyen ki óvatoskodva, na ezt akarom csak mondani. Tehát az első ilyen dolog, amit már most tudok mondani, az az, hogy nem kell óvatosnak lenni, gyerekek. Tehát 57 éves vagyok, és a testem nagyon sok mindent bír, és 47 éves koromban akkor gondolhatjátok, hogy mennyi mindent bírt volna, hogyha kicsit kitartóbb vagyok, és folytatom azokat az edzéseket, amiket elkezdtem ott a teremben. Ha azt csinálnám a mai napig, akkor gyerekek, úgy kilennék már most arra pattintva, hogy húha, rám se ismernétek. És nem csak külsőleg nyilván, hanem hát minden szempontból erősebb lennék. Úgyhogy ez egy ilyen number one tanács a 10 évvel ezelőtti énemnek, amikor már idős voltam, de hogy már idősebb voltam, tehát középkorú, de nem idős, hogy nem kell félteni a testünket. Nagyon sokat bír, és tényleg bármikor el lehet kezdeni tornázni, és kitartóan kell csinálni, nem feladni, nem attól félni, hogy lesérülünk, bajunk lesz, mit tudom én. Úgyhogy ez lenne. Én le is zárnám most itt ezt a videót, remélem, hogy azért tetszett. Még szerintem egy videóval fogok jelentkezni a nyaralás előtt, aztán szerintem már csak Angliából fogok bejelentkezni, ha sikerül. Hát azért, hogyha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, hogyha még nem iratkoztatok fel a csatornámra, akkor ezt kérlek tegyétek meg, és tartsatok velem legközelebb is a legközelebbi videóban. Köszönöm, hogy velem voltatok. Sziasztok! Most pedig irány a zuhany.